Figyelj már! Figyelj! Jó. Nem akarod dugni, csak nyolni, az úgy mennyibe kerülne. Gézától kérdezők, hogy az árakat. Megvan, Geci! Már nem csak 20 másodpercre feszül. Azt a büdös tettes kurva ilyen, hogy gyerekek otthon éheznek, ez meg itt eszünk meg a félkült Párizsit. Nézzünk oda. Tömjük be a pofájába azt a nagy dög szalámit, fú, hogy bazd meg. Gyereket meg otthon éheznek, ezt rágják a küszöböt, ez meg zaválja bazd meg itt a grécsőkét, meg amit akar. Hogy szól, csinálnak Gézán, amikor mész neki nyolni, azt hogy szóltad? Büdös cigány, hogy tömje a pofájával a kaját. Nézd meg, én még csak kenyát eszek be, az meg... Pitából. Azt nekem kellett volna, Geci. Az jobban nézett ki. Kéne bele pakolni, bazd meg, hogy jól nézzen ki. Az a kenyér várj. Zabáljál, baszki. Így készül a gyíros pitával. Belehelyen. Jó. Borítsál bele, bazd meg. Borítsál bele egy kis pontát. Jó, van elég. Jó. Tehát minden megvan. Alapul. Rakjunk bele egy kis uborkát. Még szuper vagy. Ugyanár kiborítsam, bassz meg. Ide föl kell támasztani, meg kibor. Rakjunk bele egy kis ilyen édesítőszerként így. Egy kis paradicsomot. Így. Nagyon hülye vagy, hallod. Egy kis paprikát. Most is már. Hogy kis tudom. Ő lépnek a tápinba. Azt pusziba. Abból is egy picikét. Fél talán. Húsi legyen benne. És a piros pita teteje. Piríts meg, te hülye. Ja, igen, nekem piros nem, bocsánat. Állj. Tessék, parancsolni. 500. Illamikósra bírom. Ezt a Gézának. Várjál, ja, és a fő lényeg a csípős pártás. Inkább. Tessék. Igen. Kapd meg. Kapd meg, bazd meg. Előbb-utóbb eltöröm a széken, bazd meg. Emeld a 100 fok, mint a meg akarnád lenni, bazd meg. Emeld a 100 fok, mint a meg akarnád lenni. Úgy csináljuk nagyon ki. Ugye, az a Gézának csinálva. Emeld már a 100 fok, te hülye. Na, ugye emeld, a Géza megkóstolja. Na, emeld, csak emeld a 100 fok, nem kell megenni, te hülye. Hát mi? Na, nem igaz, hogy nem összeálltott. Mondd a 100 fok, te hülye.